Az igazság, amikor én ennyi idős voltam, akkor semmilyen jó tanácsot nem fogadtam meg. Mindent a saját bőrömön akartam megtapasztalni, és én mindig azt nézem, hogy egy elképesztő nyitottság jellemzi ezt a korosztályt, meg eleve a főiskolásokat, egyetemistákat. Én most itt arra készülök, hogy egy negyed órát így ízlelgetjük egymást, mi is ők is bennünket, és egy óriási buli lesz volna itt évfélkor, szerintem kőkövön nem marad. There's a lot of young people out there that are very happy, they're having a really good time, so there's nothing to describe, they're having a great time. Az se baj, hogyha sikítunk egy óriásit! Na gyerünk! Igen, ezek ti vagytok 2011-ben az EFOT-on, Szolnokon! Baby, don't help me, right side. No more, 1, 2, 3, come on! Az egyik legnagyobb dolog, amikor igazi zenészekkel, igazi emberekkel játszhat az ember egy színpadon, és ráadásul az, hogy még profik is, az pedig sakabatortán. Ezekkel az emberekkel már léptünk föl egy színpadon, és most azt kérdeztem tőlük, hogy mit szólnátok hozzá, ha egyszer egy estén mindannyian itt volnátok. Ilyen még nem volt, az ő életükbe se, meg a miénkbe se. Úgyhogy hát egy részére készültünk, egy részére meg lehetetlen készülni. Ugyanúgy akarom minden éppen, ez jó flash! A napsütésben mókás a lókás, ráteszünk jól, mert úgy van. Hozz piát meg egy diák, jegyet az útra! Most nyomom az Animal Cannibals-szel is, úgyhogy szerintem ez ilyen óriási nagy műsor lesz, amit itt levágnak, és nekem nagyon tetszik, amit a Smiley csinál. Nulladik nap, tehát ilyenkor még ilyen fesztiválszűz hangulat van, mindenki ismerkedik, de utálom az ilyen csávok. Na ezért utálom a nulladik napokat. Ez a magam. Na ez az. Általában, ha bejönnek a fiatalok egy fesztivál területére, onnantól szinte így feloldódnak a gátlások, és mindenki egyenlővé válik a másikkal. Tehát onnantól egy az egyben mindenki fesztivál arccal szemben, és mindenki szereti a másikat. Tehát ilyen önfelett boldogság van, de egy másik vagy, és mi szeretünk. Nagyon romantikus a helyszín, én azt gondolom, hogy nagyon sok szerelem fog itt születni. Tetszel nekünk. De nem tudunk dönteni, hogy most Kihez mész? Almához vagy Körtéhez? Akkor menj az Almához. Kukaca miatt. Úgy tudna mindenki, szalom szét a faszba, aki most a kormányt a kezében tartja. Nem sokáig van ezében tudja avanti, szét csak közvetejtük a brigad. bárhol lehet csajozni. Tehát Jó egy ilyen konténer is, ahol most ülünk például. és pont bezárodott az ajtó, na nézz oda. Neked van barát? Tökös magyar, gyerek, ezt a beteg. Lájolatok gyerekek, a választás a térnik, de azt vajon leg. Nagyon is a stadion, a végzi mondott, hogy csak van egy majom. Felség listán, öt ott rajta, aki majd az egy... Valami hiteltelen, valami hiteles. Amit mi csinálunk a színpadon, az hiteles. Mert azt mi megéljük, amiről mi beszélünk, és nem kamuzunk. Szerintem mindenkinek az jön át, hogyha valamit tényleg őszinte, és úgy látom az emberek, akik ma itt vannak, és itt buliznak, ők mind nagyon őszinte emberek, és ez egy nagyon jó közös pont tud lenni szerintem. Magyar Jackpot! Magyar Jackpot! Puszi, a csávoknak meg pacsi, csá.